Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Sziasztok, jó reggelt! Bocsi, majd lassan fog elrakni. Történik egy kis sor. Én rég állok várvalónak. Ez történelem senkinek. Nagyon készültünk vérhúzatban. Igen. El kell mondjam, hogy egy technikai probléma történt. 3 darab hajrárásnak nem érkezett meg a helyszínet. Úgyhogy most szeretném a nézők sorai közül, és ezek valaki annyira bátor, 3 évre lesz szükség. Hajrárásnak tudják. Nagyon legalábbjátszik? Milyen hajrárásnak? Valaki, vagy nincs ez? Én jól leszek? De itt ma hajok fogunk várni. Vagy így, vagy így. Vagy így vagy. Esetleg valaki, nincs sok idő. 1, Csak hogy látnánk. 2, nem bátor. Ó, van egy Gábor ilyen, hogy tapsoljuk meg. Micsoda? Elemet is.